Jó reggelt mindenkinek! Január 31-e van, kedd, és itt vagyunk még Wang Viengben. Ma még csinálunk egy ilyen motoros túrát, nemrég keltünk. Most megyünk reggelizni. Szemem az még mindig elég vörös. Nem tudom mi van vele, remélem javulni fog még azért a napokban. Szóval a motortúráról majd jelentkezem. Na, gondoltam, megmutatom a reggeliző spotunkat. Azért nézek ilyen idiótán, mert két szemüveg van rajtam. Az egyik a nem szemüveg, a másik meg a sima szemüvegem. Visszafele reggelizésből átjöttünk egy ilyen piacon, mutatom az itteni felhozatalt. Szóval itt minden van szart a repülőig, de tényleg. Sind rechts und also rechts. Wo wir morgens entlang laufen. Indulás a második napi túrára. Közeledünk a... Mindjárt megmondom, hogy milyen vizeséshez. Az a neve a vizesésnek, hogy Kaeng Nyui vizesés. Elvileg ilyen kicsit elhagyatottabb hely. Nincsenek olyan sokan. Tehát meglátjuk, milyen lesz. Na, ahogy látjátok, megjöttünk a vizeséshez. Nincs annyi víz benne, mint szokott lenni, mert most igazából itt száraz évszakon. De úgy elég szép, úgyhogy még oda följebb mászunk egy kicsit. Itt vagyunk a Kriszivel a vizesésnél, és így nézem a fát, így fél szemmel, hogy mondom, ez milyen érdekes termése van ennek a fának. Nem termés volt, mutatom, hogy mi van ott fent. Megnéztük a vizesést, úgyhogy most következő célpont egy kisebb falu. Addig először még ilyen Istenháta mögötti utakon kell mennünk. Úgyhogy indulás! Bejelentkező videó. Kriszivel egy ilyen kis falun keresztül akarunk átmenni egy ilyen hágon. Nem csak, elég halál ide az út.
Mindjárt mutatom az útkörülményeket. Aztán reméljük odaérünk. Junge, ein Shop, Alter, guck mal. Wollen wir Wasser kaufen? Kriszivel megálltunk egy vízre. Mutatom, hogy mennyire semmi közepén vagyunk. Itt van a bolt, tehát ez volt a közért, ahol vettük a kaját, vagy a kaját, a vizet. Mutatom a körülményeket. Úgyhogy arra kell, hogy tovább menjünk, reméljük átjöttünk ezen a hágon. De nagyon durva, tehát hogy így megyünk az úton, tehén csorda, jobbra-balra gyerekek a földön homokoznak egy szál semmibe. Az útkörülmények azok tényleg az, hogy ez a földút, kavicsút, de ilyen, itt ilyen trekking útvonalnak mondanád már így Magyarországon a Bakonyban. Nach irgendwas. Ja, guck, der hat eine Taucherbrille dabei. Oder Harpune. Hast gesehen, der hatte eine Harpune oder so ganz, ganz kleine Harpune. Megérkeztünk a célfaluba, itt ahogy látjátok, itt éppen mi van? Esküvő. És most megyünk egy ilyen újabb viewpointra, ahonnan rálátni így a rizsföldekre. Utána megeszünk valamit, mert már elég éhesek vagyunk. Megálló egy ilyen templomban. Was? Der Dude spricht einfach. Elképesztően semmi közepén vagyunk. Éppen éttermet keresünk, de még emberrel se találkoztunk. Mutatom az itteni villanypóznákat. Bambuszcső. Körülmények. Kriszivel megálltunk egy ilyen betérőben, mutatom a helyet. Vagy egész több tiszta, meg normálisan meg van csinálva. És te kedves hölgy, készíti nekünk az ebédünket.
Egy ilyen úgynevezett Kao Biek nevezetű ilyen egybe ételt eszünk, amit már ettünk egyszer azon a piacon, ahol ilyen marhafejek voltak felvágva. De eddig nagyon, nagyon menő Laosz, szóval eddig mindenkinek nagyon ajánlom. Én abszolút pozitívan csalódtam az egészbe, szóval nem vártam el tőle ennyit, de nagyon, nagyon durván szép. Megért az ebédünk, ahogy láthatjátok. Ez az a dolog, amit mondtam, hogy megkóstolunk. A zöldségeket hoznak hozzá, ezt így mindig így bele kell tunkolni. Úgyhogy jöjjött vágyat mindenkinek, utána majd jelentkezem. Kriszivel megettük az ebédet, úgyhogy irány egy lagúna, meg még egy viewpoint. Hát meg ezek. Következő megálló az a viewpoint lesz. Itt vannak ilyen lagúnák, de ide azt mondtuk, hogy nem megyünk be, mert abból már láttunk többet is. De erre a hídra feljöttünk, mert ez elég menőn néz ki. Van egy ilyen meghalszjuk. Megérkeztünk a Knam Nampang, nem tudom kimondani ezeket a neveket, hegycsúcsnak az aljához, és most ide fel kell túrázni, ez ilyen 650 méter magas hegy. Úgyhogy ezt most megmásztuk, és onnan megnézzük a naplementét. Elvileg ez így a legszebb ilyen viewpoint itt a környéken. Itt ugye nagyon figyelnek a biztonsági előírásokra, ugye ide ki van írva. Ha 80 kilónál több vagy, akkor nem menj fel, mert meghalsz. Úgyhogy neki indulunk a túrának, ez egy ilyen 40 perces túra, ezt lehet az előbb már említettem. Úgyhogy a tetőről majd jelentkezem. Na gyerekek, mutatom a hegy tetejéről a kilátást. Ja. Oh, das ist kalt. Visszaértünk a kiinduló pontra, fölülünk a mocira, és most azt mondtuk, hogy megérdemlünk még egy sört, úgyhogy menjünk egy kocsmába. Kriszivel még megálltunk egy sörszünetre, aztán utána megyünk haza. Jó estét mindenkinek, Kriszivel hazaértünk, és holnap viszont tovább megyünk Luang Prabangba, az még egy ilyen 300 km-re van északra Vang Viengtől, és az az utolsó hely, amit megnézünk Vietnámba, Laoszba. Ott leszünk még 3 éjszakát, és utána irány Bangkok. Ott meg találkozok a spanokkal, úgyhogy az nagyon nagy lesz. Holnap indul a kaland tovább. Jó éjszakát! Jó reggelt mindenkinek! Február 1-je van. Kriszivel most éppen megyünk reggelizni. 7 óra 25 van azt hiszem, és 8:30-kor jön értünk a transfer, ami kivisz minket a vonatállomásra.
és indulás Luang Prabangba. Na, gondoltam, megmutatom, hogy 10 euró vagy 10 dollárért mit kap az ember. 2 ágyas szobát, amihez van privát WC zuhanyzó, és teljesen normális, és meg egy ilyen kilátást. Itt sajnos nem működött a mikrofonom, de gondoltam megmutatom, hogy milyen vonatrendszert építettek a kínaiak a laosziaknak. Egy kis falukának ekkora vonatállomása van, konkrétan nagyobb, mint egy győri vonatállomás, úgyhogy szerintem ez egy ilyen 20 000-es faluka, ahol voltunk. Hamarosan indul a vonatunk, de azért elég vicces, hogy ilyen vonatállomás van ennek a kis falunak. Number 5 tonight. Na gyerekek, felültünk a vonatra, kicsit halál volt a felszállás, de most már utazunk Luang Prabang felé. Megérkeztünk Luang Prabangba, csak gondoltam megmutatom, hogy milyen komoly itt is a vonatállomás. Mutatom a Luang Prabangi vasútállomást. Tehát ez a vasútállomás. Kínaiak ezek nem szaroztak, ide rakták az összes pénzt. Utána néztem ezt a 413 kilométeres ilyen gyorsvonat útvonalat, valami 6 milliárd dollárból finanszírozták, ami a laoszi GDP-nek több mint az 1/3 tette volna ki. De ugye hát Kína beinvestált, úgyhogy nekik ez sem ennyiben nem került. Max földbe meg nem tudom, eladták a fél országot érte, de... Ja. Beérkeztünk a városba, úgyhogy most megkeressük a hotelunkat, hogy hol van. Kriszivel elfoglaltuk a hostelunkat. Ugye a hostel az tök rendben van, meg teljesen olcsó. 6 dollárt fizetünk reggelivel egy éjszakáért. Aztán most az a terv, hogy beülünk egy kávézóba, kicsit megtervezzük, hogy mit csinálunk itt a napokban. Aztán nekivágunk igazából Luang Prabangnak. Ma első nap itt leszünk, körülnézzünk a városban, utána meg az a terv, hogy itt kicsit a környéken mászkálunk motorral, meg van egy ilyen hajótúra, amit lehet csinálni. Kafépauza. Következő a terv, most itt Luang Prabangban körülnézünk, tehát így körbe járjuk a várost. Ugye Laos is francia kolónia volt, szóval itt is vannak ugye francia, vagy egy fennmaradt francia nyomok. Luang Prabangnak a belvárosa az amúgy ilyen UNESCO világörökség, nem tudom micsoda. Szóval ez a francia belvárosi stílus, ez így jól megmaradt, háború által nem lett úgymond így károsítva, mint mondjuk Vietnámban. Úgyhogy azt megnézzük, meg van itt sok templom, meg itt van ugye a Mekong folyó, oda is kimegyünk. Úgyhogy a mai program az ez lesz, holnap meg valószínűleg vizesést nézünk, de amúgy nagyon jókat olvastunk, és kíváncsi vagyok. Képzeljétek el, itt van egy ilyen reggeli ceremónia, és az a lényeg, hogy a szerzetesek reggel napkeltekor körbevennek a városban, és mindenki
amit úgymond a Buddhának felajánl áldozatul, azt így kirakja, vagy hát kiül vele igazából így az ajtó elé, és az emberek mennek, tehát a szerzetesek mennek körül, és begyűjtik ezeket a dolgokat. Úgyhogy ez egy ilyen itteni nevezetesség, meg ez elvileg nincs sok helyen még a világon. Úgyhogy azt is meg fogjuk majd nézni. És nem vagyok benne biztos, hogy szerintem ez is egy olyan pagoda, ahonnan elindulnak a szerzetesek. Az első benyomások Laosról, meg Luang Prabangról az, hogy minden tiszta, rendezett, szóval sokkal jobban ki van minden találva, meg egyszerűen rendezett, nincs ilyen kupi mindenhol. Egyelőre nagyon pozitívan meg vagyok lepődve az egészről. Ahogy látjátok, most kijöttünk ide, vagy hát itt kijöttünk a Mekong folyóhoz. Az is opcionális, hogy van egy ilyen longboattal, az a neve, vagy slowboat, nem tudom már melyik. Felmegyünk a Mekongon. Na gyerekek, mutatom a brutális itókákat, amit itt lehet venni. Ebben van kígyó, skorpió, minden találsz benne, nem tudom mennyire látszik. Gecko. Itt így tudod inni. Egy kis, mi az? Teknős is van benne. Örültek ezek a laosz emberek. Közben megálltunk a Mekong folyó szélén egy evőszünetre. Aztán utána megyünk tovább Luang Prabangban, de mutatom, hogy milyen helyen leszünk. Ez még ilyen érdekesség, gondoltam, megmutatom, hogy itt mindig úgy hozzák ki a levest, hogy adnak mellé ilyen extra zöldségeket, amit te magadnak kell beletenni. Szóval itt a leves, itt meg ilyen zöldséget hoznak ki mellé. Folytatódik a kulturális overdózis, most megnézzük az itteni királypalatát. Ez a királyi palota, és van benne valami múzeum elvileg, és megtekintjük. Royal Palace kipipálva, sajnos ott benne nem lehetett videózni, vagy hát le kellett adni a kamerát, de ez ami tök szép volt belülről, így ilyen ki volt mozaikozva az egésznek a fala, meg a plafonja. Úgyhogy most megyünk tovább, aztán még felfedezzük a várost. Újabb kulturálódás, ez itt azért legkidíszítettebb pagodájuk a laosziaknak.
Kriszivel szereztünk egy sört, és most megnézzük a naplementét. Most éppen egy ilyen bambuszhídon megyünk át a Mekong folyónak az egyik ilyen befolyásán, és mindjárt mutatom. Szóval itt a híd, és oda megyünk sunsetet nézni. Eljött a vacsoraidő, most egy ilyen Saoi nevezetű, nem jól mutattam, egy ilyen Saoi nevezetű itteni ételt kóstolunk meg. És hát ez valamilyen marha darált húsos leves, meg van hozzá mellé még egy zöldség. Úgyhogy megkóstoljuk, jó étvágyat! Update, nagyon finom volt ez a leves, amit ettünk. Volt hozzá ilyen magyaróvaj krém, az amúgy nagyon király volt. Úgyhogy most megyünk vissza a szállásra, mert holnap megyünk vizesést nézni. Úgyhogy a szállásról jelentkezem majd. Vége lett a mai napnak is. Kriszivel hazaértünk a hostelunkba. Úgyhogy majd holnap jelentkezem. Jó éjszakát! Jó reggelt mindenkinek! Február 2-a van. És Kriszivel éppen motorkölcsönzőt keresünk, hogy tudjunk motort bérelni, mert motorral fogunk elmenni a vizesésekhez. Szemem az még mindig gyengélkedik, de már jobb, mint volt. Megtaláltuk a motorunkat, úgyhogy indulás a QC vizeséshez. Ahogy láthatjátok, megérkeztünk a vizeséshez, itt így le kell parkolni a robogókat, aztán innen be kell sétálni a bejárathoz, utána meg valami shuttle-lel fölvisznek minket a vizeséshez. Az első vizesés pipa, úgyhogy megnézzük, hogy még mi fér bele a napba, mert van még 2 vizesés, és most megyünk a másikhoz, úgyhogy indulás. Gyors ebédszünet, a Kriszivel mutatom a körülményeket. Szerény kis faluba vagyunk. Csirkék ott futkároznak az utcán, vagy a pulykák. Még itt fogunk ebédelni. Kriszivel újra ezt az úgynevezett Khao Biek nevezetű levest tesszük. Ez a kedvencünk mostanában itt Laoszban. Ez egy ilyen rizstésztás húsleves, és adnak hozzá mindig ugye ilyen zöldségeket, de ezt már egyszer nem elmondtam. Egy jó étvágyat! Megvolt az ebéd, úgyhogy indulás tovább a következő vizeséshez. Volt egy kis tervváltozás, ugyanis a vizeséshez, ahova menni szerettünk volna, oda 1 órát kellett volna motorozni egy ilyen köves úton oda meg vissza, szóval egy összesen 2 órát. Úgyhogy mondtuk, hogy azt inkább most hanyagoljuk, mert az volt a legnagyobb vizesés, amit megnéztünk az előbb. Úgyhogy helyette találtunk egy ilyen tök király kávézós helyet, így a Mekong folyó szélén.
És itt iszunk most egy ilyen kávét. Jó estét mindenkinek! Kriszivel visszaértünk, hála Istennek épségben Luang Prabangba. Most megyünk vissza a hostelunkba. Én felveszek egy szemüveget, hogy újra lássam a világot két szemmel. Elmegyünk vacsorázni, aztán holnap jelentkezem. Jó reggelt mindenkinek, február 3-a van, és ma megnézzünk egy ilyen itteni ceremóniát, aminek az a neve, hogy Almsgiving, és 5 óra 45 van, és most oda megyek Kriszivel. Magáról erről az Almsgiving ilyen vallási, nem tudom, tradícióról annyit kell tudni, hogy ez egy ilyen buddhista szokás. A buddhizmusnak is egy ilyen alágának a szokása, amit Laosban elterjedtebb. És az a lényege, hogy felvonulnak az utcán a szerzetesek, és az emberek meg így kitérdelnek, meg kiülnek az utcára, és ilyen kisebb adományokat adnak a szerzeteseknek, mint mondjuk ragadós rizs, vagy banán, tehát hogy ilyen főleg étel alapú adományok, hogy így tisztelegnek a szerzeteseik előtt. Úgyhogy reméljük, hogy hamarosan elindul ez a tud, de még egyelőre nem teljesen látom át, hogy itt ezt hogy kéne csinálni, mert itt igazából van egy utca, amin vagyunk, és elvileg itt jönnek, vagy itt fognak jönni a monkok, de egyelőre még itt nincs monk, szóval nincs szerzetes. Na, hogy látjátok, megérkeztek a hölgyek, akik úgymond ugyanúgy adakoznak a szerzeteseknek. Mutatom, hogy ott már jönnek a szerzetesek. Nem tudom, mennyi látszott ebből az Almsgivingből, de ezt is megnéztük. Annyira nem lehet jól fotózni, meg nem akartunk így oda menni, mert az ilyen illátlanségnek számít itt. Megyünk vissza a hotelba, aztán reggelizünk. Mai napra ilyen dolgozás van kitervezve, mert itt a környéket megnéztük, aztán azt mondtuk, hogy még egy napot dolgozunk, holnap meg indulás Bangkokba. Gyors update még, itt vagyunk a Kriszivel egy ilyen reggeli piacon. Az egyik hölgynél vettünk ilyen, mi az, disznó belet, és most ezt megkóstoljuk. Vagy nem disznó belet, disznógyomrot. Biztos? Így néz ki a dolog. Cheers. Hús. Amúgy nem rossz. Kriszivel tartunk egy ilyen hosszabb kávészünetet, aztán most mindenki melózik kicsit. Mutatom a helyet. Szép délután mindenkinek. Tegnap azért nem jelentkeztem már be, mert Kriszi szegény rosszul lett, aztán kicsit ápolgatni kellett, mert lehet, hogy valami ételmérgezést kapott, mert ettünk egy ilyen disznógyomrot az egyik piacon, úgyhogy lehet, hogy ez nem volt annyira jó neki. Úgyhogy már 4-e van, ma repülünk át ugye Laosból Bangkokba. Most 11 óra 31 van délelőtt, és 3 óra 50-kor jön a gépünk. Úgyhogy lassan el kell kezdenünk pakolni, most eljöttünk egy kávézóba még dolgozni. Aztán irány Bangkok.
Megérkeztünk a Luang Prabanghi International Airportra, ami hát igazából egy ilyen kis kutyaholnak néz ki, szóval nem egy ilyen nagy valami. Úgyhogy innen fog menni a gépünk, aztán majd be kell csekkolnunk, de még nem úgy néz ki, mintha bármi is történne itt. Beszállókártyát megszereztük, úgyhogy irány Bangkok.